Szóval emberek, ez egy újabb Sprocket videó, és most is tankreplikákat fogok bemutatni. Szóval, az első csanamasinánk nem is lenne más, mint... talán még fel is lehet ismerni, a 40 TP Habiha. Szóval, ez egy lengyel közepes tank, tehát World of Tanks Blitzben valamiért heavy tank, ami valóban létezett. Csak nem olyan formában, ahogy a Wargaming belerakta a World of Tanks-be. Kicsit máshogy is nézett ki, meg nem 40 tonnát nyomott, mint a World of Tanks-be, hanem 25 tonnát. Nem is a semmiért 25 TP. Szóval ja, ez egy 40 tonnás, 25 tonnás tank, ami nem úgy néz ki, mint ahogy eredetileg megálmodta az, aki megcsinálta. Nagyon kedves vagy Wargaming. Rendkívüli a történelem hűséged. Mondjuk a War Thunder sem tud büszkélkedni a Tiger 2-esével, meg a Hori Production tankjával, meg a Panther 2-esével. Lényegtelen, szóval ez egy lengyel tank, ami szép és jó. És ezt azért csináltam meg, és azért mutatom be elsőnek, mert 21-én töltődik fel az a videó, ami azt jelenti, hogy holnap után, 23-án lesz a lengyel-magyar barátságnap. És meg akartam emlékezni erről az ünnepről úgy, hogy leszpavnolok egy magyar tankot. Ezt előző videóban is megcsináltam. Szóval, amit előbb mondtam, hogy leszpavnolok egy magyar tankot, és nem belém spavnoltatom, nem úgy, mint egy másodperce, vagy mint az előző videóban, amikor szintén megcsináltam ezt, amit előbb, hogy magamba spavnoltam a botot, ami nekem most kiszedtem az AI-ját, hogy kényelmesen mellé tudjak állni. És tessék, lengyel-magyar barátságnap alkalmából egy lengyel tank és egy magyar tank egymás mellett állnak, igen. És én ezt csak meg szerettem volna mutatni. Jött be egy update, hogy lehet custom PNG vagy JPEG fájlokat rátenni a tankunkra, és lehet külön gamót tenni rá, például nekem van egy egész sor gamóm. Szóval ja, szóval lehet ilyet is csinálni, lehet custom decalokat rakni, például egy olyat, amire rovásírással rá van írva, hogy boiler eladó. Igen, szóval itt nagyszerű dolgokat lehet csinálni. Ezt itt csak meg akartam említeni így még gyorsan. A következő alanyunk egy valóban valós tank lesz, és az egyik legelátkozottabb gép, amit a Varsói Szerződés valaha előállított magából. Szóval, amikor nagyon fura tankokról beszélünk, akkor soha senkinek nem jut eszébe Bulgária. Márpedig ők aztán nagyon fura masinákat építettek át, kint is egy kép, ami persze nem az, amit megépítettem, hanem egy másik, egy rendkívül elátkozott T-34 variáns, a T-3462. Igen, létezett ez, itt is egy kép róla. Hát kicsit működésképtelen állapotban van a képen, de Sprocketban megcsináltam működőképesre. És a páncél hát az olyan, aminek kéne lennie, papír tanktest és kőkemény torony. És teljes mértékben működésképes, és a tajga szenárióban még kifejezetten még jól is teljesített, ami rendkívül abszurd szerintem. De igen, ez egy T-34, egy T-62 toronnyal, mert a bulgárok 200-ikusak. Ja. És ezt egyébként le is lehet tölteni a Sprocket Discord szerverén, a Blueprint megosztós csatornába én ezt beleraktam, és meg van osztva. Szóval Sprocket Discord szerver, Blueprintes csatorna, és van egy kereső funkció a Discordnál is, szóval beírjátok a Discord keresőjébe, hogy T-3462 azon a szerveren, és már csak kidobja. Szóval igen, ez egy T-3462.
Szóval a következő csodamasinánk nem lenne más, mint egy nem létező tank Kínából, mert ugyebár a Wargaming szeret kínai tankokat kitalálni. Szóval a VZ-113, hát kezdjük ott, hogy mégis miért csinálnék meg egy nem létező kínai tankot. Szimplán azért, mert World of Tanks Blitz-ben ez a kedvenc tier 10-esem. Szeretem a Horit is, szeretem a Object 263-at is, E50-emmel is elszórakozgatok. Na de ez a tank, ez a szememben csodálatos. Hát nem azzal a toronnyal, amit én itt összehánytam, de igen, ezt a tankot szívből szeretem a World of Tanks Blitz-ben. Szóval hát a tornyot, hát elbasztam. Be kell ismernem, nem néz ki valami jól. Na de hát ahhoz tudom hasonlítani, mint a mi héten írt szlovák érettségi fogalmazásom, amit pénteken csináltam. Hát tele van az is grammatikai hibákkal, helyesírás az nem létezik, de büszke vagyok rá, csodálatos. Ilyen ennek a tornya is. Rendkívül helytelenül csináltam meg, nem valami pontos rusnya, de büszke vagyok arra, hogy legalább messziről valahogy kinéz. Hogyha messziről mi nem néz ki valaminek, ugye már. De csináltam egy relatíve T-54-szerű tornyot. Szóval ja, ez létezik, igen. A következő alanyunk nem lenne más, mint a HGS 105-4. Szóval hát mit is keres egy olyan tank, amit én csináltam egy replikás videóban? Hát nem tudom, hát igazából nem a Sprocketban csináltam meg először, hanem papírra vetettem, aztán megcsináltam Scrap Mechanicban. Az egyik videóm indexképén rajta is van. Azt hiszem, hogy rendkívül fura tankok, az volt a videó neve. Nem is emlékszem, és aztán megint megcsináltam. Szóval hát egy papírra vetett ötletet replikáltam egy 3D-s környezetbe, szóval technikailag replika. De hogyha nem, akkor elnézést kérek a következő bemutatandó masináimért is. Szóval ez egy fúrótalpas tank, aminek nincs fúrótalpa, mert a Sprocketban nincs ilyen. Szóval ez egy lánctalpas, fúrótalpas tank, aminek brutális páncélprofilja van. Oldalról is egyébként 150 mm vastag a felső része a tanktestnek. Szóval hát igen, páncélzat van bőven, ágyú 130 mm L50 vagy L55, nem is tudom, de hosszú 130 mm-es ágyú, és akiknek sas szemük volt, azok észrevették, hogy a T-34-62-nek a tornya az ugyanaz, mint ennek. Egyébként ennek a tornyát zsugorítottam le kisebbre, hogy ráférjen a T-34-re, de igen, ugyanaz a torony van rajtuk. Szóval ja, ez egy gigantikus, nem éppen fúrótalpas, de tank. És rohadt jól néz ki. És egy egyszemélyes hadsereg, szóval elnevezhetném Arnold Schwarzeneggernek is. A következő nem egészen replikám nem lenne más, mint a HGS 104-1-2, vagy HGST-1U néven is ismerős lehet. Ezt egyébként Scrap Mechanicban egy videón belül is megcsináltam. És hát nagyon voice crack, nagyon fura tornya van. És hát nem is mondanám jól védett toronynak, hisz egészen így jóformán átüthető akármilyen ágyúval, kivéve a fegyverpajzsot, szóval elég gyenge a tornya. Meg amúgy is rusnya, pedig Scrap Mechanicban nagyjából ilyen tornyot csináltam meg neki. És lerajzoltam egy egyszerűsített tornyot, hoppá, beütöttem a kezem. És elnézést kérek azért, mert nem színeztem ki a részeket, de nincs rá erőm, és megcsináltam azt is a Sprocketban, szóval van 2 HGS 104-1-2-m. Vagy HGST-1-jú, hát ez kicsivel könnyebb kimondani. De igen,
van 2 ugyanaz a tankom, csak más-más szörnyokkal. Ugye milyen nagyszerű vagyok. Semmi újat nem mutatok. Nem, mint hogyha valaha is újat tudtam volna mutatni, de... Na, azért na. És, ja, ez egy scrapmechanicos tankom, amit behoztam a Sprocketba. Mint az előző. És a következő. És a következő tank az nem lenne más, mint a HGS 103-2. Avagy a HGS T11. Mert a Scrapmechanic Steam Workshopon ezen a néven van fent. És fun fact, azt hiszem, hogy ez volt az első keniszterágyús tankom a Scrapmechanicban, szóval ez egy valódi relikvia, hogyha lehet így fogalmazni. És itt most már a Sprocketban így teljesen úgy néz ki, mint ahogy én megálmodtam. Ilyen nagyon mouse-szerű lekerekített toronyfront, és mondjuk eléggé svédesen néz ki a tornya. Lényegtelen, szóval valóban úgy néz ki, ahogy a Scrapbe is ki kellett volna nézzen. Mert hát ott az játék az kicsit limitáló, hogyha lehet azt mondani. Márpedig teljes mértékben lehet azt mondani, és ja, szóval ez a Sprocketos replikája a Scrapes tankomnak. És lehívok egy nagyon kicsi tankot, HGS 103 10 Falcon. Igen, a sólyom tankom, a egyik legkisebb könnyű tankom, és a leggyorsabb is, mert ez a icike-picike kis szargalacsin, ez 150 km/h-val el tud menni. Na jó, hazudtam, 151,63, de az nem, azt nem szoroz, és ahogy látható, magasságban nincsen méretbeli különbség nagyon, és hosszúságra meg szélességre viszont van, szóval ez így demonstráció, hogy ez a tank is már milyen kicsi, apró termetű, rendesen mikroszkóp kell ahhoz, hogy megnézzem, és aztán itt van a sólyom nevű tankom, ami rendkívül kicsi, és ezt egyébként a sólyom tankot már a Sprocketon belül csináltam meg először, szóval ez már nem a replika, de várjátok, még valamit meg akarok mutatni, ami így a videó témáján kívül van, a kolibri páncélvadászom. Szóval ez egy 3,54 tonnás nanotechnológián alapuló gép, 4 legénységgel és egy elég erős 155 átütésű 50 mm-es ágyúval, ugyanaz az ágyú, ami a sólymon is rajta van. És egyszerűen fáj az agyam, amikor ránézek, mivel ez valóban egyszerűen olyan szinten kicsi és könnyű, hogy rendesen már aranyos, ezért nevezem be Hummingbirdnek. De ez amúgy a Hummingbird 2 volt, és ez a Hummingbird egy személyes tank. 1,68 tonna. Na jó, tudjátok, hogy a Hummingbird 2-vel fogom befejezni ezt a videót, mert ez egyszerűen csodálatos. Ehhez nincsenek szavak. Lenyűgöző. Szóval ezzel a nem replikával fogom befejezni ezt a videót. Szóval, ha tetszett, akkor dislike, ha nem dislike, aki akar le is iratkozhat. Csőztök!